Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és aki régebben követi már a csatornát, az tudja, hogy egy pár hónappal ezelőtt építettünk már be PS Portálba hollanalógot, és ismét kaptam egy megkeresést egy ilyen beavatkozásra, annyi info, hogy ennek még nincsen problémája az analógiainak, viszont megelőzésként a tulajdonos megkérte, mivel a fia nagyon sokat játszik vele, ezért szeretné, hogyha már most beépítenénk egy hol analógot, előzzük meg a későbbi problémákat. Megelőzve ezt az egész történetet, én felkerestem a kedves úriembert, akinek beépítettem a kontrollerbe a holt, és megkértem, hogy kicsit véleményezze, hogy mik a tapasztalatai így több hónap használat után. Ide bevágom nektek a képet, röviden és tömören elégedett vele, nagyon sokat használja, így aztán azt mondom, hogy bátran beépíthetők már ezek a hollanalógok a gyári standard megoldás helyére. Jó, most le tudjuk tesztelni, hogy pontosan hogyan is működik, melyik gomb meg mind. Ugye az előző videóban mutattam egy lehetőséget, hogy hogyan lehet a PS Portálnak a jobb oldali analógiát tesztelni, mert a bal oldalit azzal könnyen vagyunk, mert a menüben lehet vele navigálni, de a jobb oldalira egész nehéz olyan részt találni a PlayStation portálon, ahol le is tudjuk tesztelni. De van egy lehetőség, hogyha beírunk egy bármilyen Wi-Fi jelszót, akkor tudunk navigálni, a kurzort tudjuk navigálni ezzel a gombbal, illetve felfele és lefele tudunk az elejére vagy a végére ugrani a sornak, így letesztelhető, hogy működik-e jelenleg vagy nem. Illetve, hogy az újat, ha beépítjük, akkor működik-e vagy nem. Ugye vagy ez a lehetőség van, vagy pedig ugye bár egy játékot elnyitva, vagy PlayStation-höz csatlakoztatva, de nekem jelenleg erre nincs lehetőségem, hogy PlayStation-höz csatlakoztassam, ezért én nekem ilyen alternatív megoldásokat kell próbálnom. Jó, akkor első körben azt fogjuk csinálni, hogy én kikapcsolom ezt a portált, és szétszedjük. Aki látta már az előző videót, az tudja nagyon jól, hogy a szétszedésnek az elkezdés az körülbelül ugyanaz, mint egy PlayStation kontrollernél. Le kell venni először a front takaró műanyagot. Ugye itt nagyon fontos, amit az előző videóban is nagyon kiemeltem, hogy ne felejtsük el, hogy azért itt egy kijelző környékén dolgozunk, tehát a kijelzőt nem feszegetjük, a kijelző oldalát abszolút nem szabad feszegetni. Ez az egy kritikus pont van ebben a szervizben, igazából maga a kijelző, mert hát igazából ez maga az érték, ez egy Full HD-s 8-szoros érintőpanel, ez az érték az egészben, szóval ha ezt véletlenül eltörjük, akkor vége mint a botnak. A csavarok ugyanúgy helyezkednek el, mint egy standard PlayStation. Ha megnézitek, itt le is van ragasztva, ez még ugye nem volt megbontva, és a PlayStation controllerhez hasonlóan a R1 és az L1 gombot ki lehet pattintani, hogyha benyúlunk egy szerszámmal. És akkor már elénk is tárulnak a csavarok. Első körben körbe ezt a 4 csavart ezt ki kell szedni. Ez semmiben sem különbözik egy standard DualSense kontrollernek a szétszedésétől eddig. Jó, és most jön az a rész, hogy le kell szednünk a hátlapot. A hátlap leszedéséhez egy műanyag pengetőt fogunk használni, és megpróbálunk több ponton első körben alányulni. Ha egy helyen már megindul, akkor már jók vagyunk, és körben szépen el lehet választani a hátlaptól. Viszont itt van egyetlen egy problémás rész, ez. Itt ragasztott megoldást és pattintós megoldást alkalmazott a gyártó, szóval itt szükséges lehet egy kicsit átmelegíteni ezt a hátlapi részt. Nagyon fontos, ahogy többször elmondtam, hogy itt azért kijelző van, nagyon óvatosan kell nem feszegetni, nem törni, zúzni, hanem csak szépen óvatosan pattingatni. Inkább többször forgassuk, inkább több ponton próbáljuk megindítani, mint hogy egyszer recsenjen a kijelző. És akkor most jön az a rész, hogy hőlékfúvóval egy nagyon picit átmelegítem a hátlapot. Igazából a cél az az, hogy langyos legyen, kicsit
a ragasztó egy picit engedjen, egy picit nyúlékonyabb legyen, így már majd fel tudjuk pattintani a hátlapot, de nagyon fontos, hogy folyamatosan figyelni kell, nehogy véletlenül megolvasztuk, vagy megégessük a hátlapot, mert az esztétikailag ez nagyon komoly probléma lenne, ezért is alacsony hőmérséklet, és akkor szépen lassan, fokozatosan melegítem. Ugye a műanyagnak nagyon rossz a hőátadó képessége, ezért kell egy kis idő, inkább hosszan és lassabban. Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem. Jó, és akkor ebben a formában, ugye megnézitek, tele van klipszekkel, ebben a formában el lehet távolítani. Ugye itt vannak azok a ragasztók, amiket szerettünk volna egy kicsit átmelegíteni. Ha itt megfogom a lapot, akkor érezhetően egy picit langyosabb lett. Jó, a következő az az, hogy ki kell szednünk ezeket a csavarokat, hogy az előlapot le tudjuk szedni. Jó, és akkor innentől kezdve, átfordítva, itt is nagyon fontos, hogy nem a kijelzőt feszítve, hanem itt próbáljunk meg, én is egy picit itt arrébb pakolok, itt próbáljunk meg hatást gyakorolni rá, hogy egy picit engedjem. Higgyétek el, nem jön szét könnyen, de szét tud jönni. Oké, hát ezt nem tudtam most kamera alatt, mert egyszer nem tudom megfogni, úgyhogy ha megnézitek, nincs hova kapaszkodni. Hát most így mutatom, ide nyúlok be, itt támasztok alá, és így próbálom meg lecsattintani. Jó. Elénk is tárult maga a gép, úgymond. És most ki kell szedni ezeket a csavarokat, hogy a műanyag takarót levegyük az analógról. Jó. És akkor most következik az a rész, hogy leválaszthatjuk a régi analógot. Ehhez ezt a kis fület fel kell hajtani, itt a másik oldalon is. És ugye itt jobbos és balos megoldásról van szó, tehát ilyen formában kell majd beépíteni az újat is. Nagyon fontos, hogy itt mikor csavarozunk, akkor itt azért ne felejtsük, hogy itt a kijelző, nehogy véletlen megüssük a kijelzőt vagy hasonló probléma. És akkor, ahogy megnézitek, a két oldalsó csavar ki van véve, innentől egy finom alányúlással már ki is lehet szedni magát a gyári analógot, ami így néz ki. Jó, ugyanezt megtesszük a másik oldalon is. Műanyag szerszámmal alányúlunk, és finoman eltávolítjuk. Jó, ahogy mondtam, ugye jobbos-balos megoldásról van szó, ugye így adják az utángyártott hol analógokat is. Ugye ezek már mágneses elven működnek, driftelés esélye az egyenlő a nullával, itt hogyha bármi sérül, az maximum mechanika, de ez egy sokkal megbízhatóbb technológia, mint amit a gyártó használ. Ahogy mondtam is, itt ugye megelőzés most is a cél, és ha megnézitek, akkor ugye jobb és bal így szereltem ki, és ugyanígy raktam ide is le. Ugye a bal oldali nem passzol a jobb oldalihoz, teljesen más a forma, teljesen más a kialakítás. Most ide illesztem, és megnézzük első körbe, hogy a csavar kiosztások azok mennyire adják, és ha megnézitek, akkor nem teljesen tökéletes most jelenleg a csavarkiosztás. Ugye erre van két megoldás van. Az egyik az az, hogy ezt a részt kivágjuk itt. A másik megoldás pedig az, hogy a két csavart az két oldalról fokozatosan illesszük be, és be tud feszülni a helyére. Ez nem hiba, ez sajnos ennek a egyes PS portáknak a kialakítása ezt indokolja, hogy ezt csak így tudod beépíteni, de építettem már így be, ahogy mondtam is, és ezzel nem lesz semmi probléma. Most azt fogjuk csinálni, hogy ezt a jobb oldali, vagy ezt a bal oldalit itt megcsípjük. Jó. Egy ilyen vágást fogsz ejteni rajta. Ettől függetlenül ugyanúgy érzékelni fog, meg minden fog ugyanúgy működni továbbiakban, ugyanúgy le fogja rögzíteni a helyére. Ez csak annyit tesz nekünk lehetővé, hogy a
csavarnak a furatát úgymond egy picit arrébb tudjuk orientálni. A beszerelést első körben elvégzem. Betoltam a helyére, rárakom a reteszelőt, és most legelőször be fogom rakni a bal oldali csavart, és akkor látjátok, hogy miről beszélek. Ha megnézitek, akkor beraktam a csavart, és egy picit látszik, hogy a furat nem passzol azzal, ahova kéne esnie, de ugye minden más passzol, szóval beül a helyére tökéletesen, nem is tud oldalirányba se effektív elmozdulni, mivel ott vannak a rögzítői. És mikor még az oldalt még nem tekertem be tökéletesen, akkor elkezdem emelre az oldalra is bejuttatni a csavart, betekerni a csavart. Tehát egy kicsit eltájítottam a kamerát, hogy én is lássam pontosan mit csinálok. És ha megnézitek, a rögzítés az úgy történik meg, hogy egy picit a csavar kijebb van, de maga az egész orientáció az tökéletesen középen van. Ugye, hát ez tipikusan egy modding megoldás, de higgyétek el, hogy hosszú távon ennek semmi gondja, baja nem lesz, ezt csak így lehet beépíteni. Ha megnézitek a gyártóknak az utasításait, ott is ezt ajánlják, egyes portáloknál, nem mindegyiknél, sajnos szükség van egy ilyen kis módosításra a rögzítőfülnél, de ahogy mondtam is, ez nem okoz se rövid, se hosszú távon semmi problémát, viszont mi ennek ellenére még fogunk oda rakni majd egy ragasztó pöttyöt, ami ugye természetesen oldható, de oda fogjuk rakni, biztos, ami biztos. Kicsit irányba állítom, és akkor itt is azt fogjuk csinálni, amit az előbb. Ugye az egyik oldalt az ugye adja magát, az csak egyféleképpen tud bemenni a helyére, és akkor a másik oldalt pedig letekerjük, és ott úgymond a csavarnak a széle fogja adni a tartást. Ebben a formában. Így. Jó. Leellenőrzöm, olyan, mint hogyha ezt nem sikerült volna tökéletesen a helyre pattintanom, várjatok egy picit. Így van. Ugye ezt fontos, hogy ahogy igazítjuk be, minden esetben ellenőrizzük le, hogy biztos jól a helyén van-e minden. És akkor most annyit csinálunk, hogy amit a mobiltelefonokhoz is használunk, ragasztót, amivel kijelzőt és ilyeneket ragasztunk, ide két pöttyöt fogok rakni, és ide egyet középre ide a csavar alá. Ez így már meg tudja gátolni azt, hogy ha ne adj Isten bármi is történjen, ki tudjon rezonálni, de nem fog tudni, de ha bármi is történne, ki tudjon innen rezonálni. És ugye ebbe az a jó ebbe a ragasztóban, hogy ez könnyen felszedhető, utána egy következő javításnál is oldható is. Nyert. Ezt a T7000-et használjuk. Jó! Bekapcsolom, és akkor csinálunk egy tesztet. Jó, most beírtuk, és akkor le tudjuk tesztelni, hogy tudunk-e ugrálni. Ahogy látjátok, jobbra-balra, gyönyörűen, fel, le. Hibátlanul működik, természetesen leteszteljük a másikat is. Teljesen hibátlan. Kikapcsolom, és összeépítjük. Még amit meg akarok mutatni, az analóg kupakon kell egy minimális átalakítás, körülbelül egy 1 mm-es sávot vékonyan körbe le kell szedni róla. Nem többet, csak 1 mm-t. Ezt követően pedig egy reszelővel, amit mindjárt megnézzük, ide raktam, egy reszelővel síkba kell csiszolni. Így kell kinéznie, ugye mind a két oldalt meg kell csinálni. Ennek az egy szerepe van, hogy a hol és a gyári analóg között van egy pici, nagyon minimális méretbeli különbség, és enélkül is működni fog, meg enélkül is tökéletes lesz, viszont ahogy mindjárt megmutatom nektek, ahogy forgatod körbe az analógot, és ahogy a gomb, ide rakom mellé, ahogy a gomb erre a sávra ér,
erre a részre, hogy így forgatod, egy nagyon pici kis megzökkyenés lehet majd érezni, nem lesz annyira tökéletes fluid a játékélmény, ezen már megcsináltam, ha megnézitek, gyönyörűen pörög körbe-körbe, ezen meg most egy kis átalakítás után már ez is hibátlan lesz. Ezt mondom, ez nem kötelező, ez csak egy lehetőség, hogy tényleg a maximumot hozzuk ki az új analógokból. Ugyebár azért a technológia, ha megnézitek így egymás mellé rakva, azért vastagságban is, ugyebár azért az a mágneses megoldás azért picit vastagabb. Tehát kénytelenek vagyunk valahonnan visszanyerni azt az extra magasságot, amit úgymond elbukunk. De így már hibátlan lesz. És akkor összerakjuk, bekerül ide is a két csavar, és már tökéletesen körbe fog forogni. Így, és ha megnézitek, semmi ütközés, semmi koccanás, tökéletesen forog körbe, teljesen hibátlan. A következő az a hátlap felszerelése, igazából átnézem, hogy van rajta bármilyen elkoszolódás, vagy akármi, de igazából nincsen, szóval mehet is a helyére. Ha minden oldalt gyönyörűen visszapattingattunk, akkor berakjuk a csavarokat. Bekapcsolom, ismét megnézzük. Ugye most leteszteljük, nekem még ezzel annyi dolgom lesz, picit kívülről áttakarítom, megírom a tulajnak a számlát, a garanciát, és rendelek új alkatrészt, mert ebből nem tartok ennél többet raktáron, nem nagyon van még igény arra, hogy javítsak, de én úgy gondolom egyébként, hogy 2 év eltelt, most már nagyjából a megjelenés óta, én szerintem egyre több igény lesz erre is. Fogok berendelni raktáron, hogyha ilyen problémátok van, akkor kereshettek nyugodtan. Aztán feladom Foxposton, ha minden jól megy, majd csütörtök van, hát sajnos szerintem már csak hétfőn kapják vissza, de egy teljesen felújított, új analóggal, hollanalóggal rendelkező problémamentes PS portáluk lesz. Beírunk valamit, és akkor le lehet tesztelni. Fölfele, lefele, felfele, lefele. És akkor ugyanez érvényes. Ami pozitív a visszajelzés, jó, működik, hibátlan, nincs rá panasz, így bátran ajánlom nektek is, hogyha esetleg egy kis upgrade-re lenne szükségetek, kimérni ilyeneket, nem tudom, hogy most mennyivel jobb, rosszabb, stb. De az biztos, hogy azért egy mágneses analóg az mindig is egy mágneses analóg lesz. Aki használt már mágneses megoldást, az tudja nagyon jó, hogy ég és föld a különbség a gyárihoz képest. Köszönöm, hogy velem tartottatok ebben az epizódban. Ha bármi kérdésetek van, nyugodtan tegyétek fel a komment szekcióban. Ha feliratkoztok, azt nagyon szépen megköszönöm, nagyon szépen gyarapodnak a feliratkozók. Igyekszem minél több videót feltenni nektek, hogy láthassátok, hogy mit is csinálok nap mint nap. És a következő videóban találkozunk. Sziasztok!